Sziasztok! Tomi vagyok. A mai videóban bemutatom nektek a megújult esia.nav.gov.hu oldal felületét. Remélem ez a videó tetszeni fog. Tartsatok velem! A megújult esia rendszert az esia.nav.gov.hu oldalon érjük el. Az oldalra történő belépéshez kattintsunk a belépés gombra és végezzük el a belépést az általunk használt azonosítási móddal. Belépést követően a nyitó oldal ilyen lett, ami egy kicsit jobban illeszkedik az UPO stílusához. Én már nézegettem a bevallásomat, ezért a 2023-as év bevallásánál egy olyan gomb jelenik meg, hogy adóbevallásom folytatása. De ha te még nem kattintottál rá, akkor neked bevallás kitöltése nevű gomb fog itt megjelenni. Kattintsunk is rá! Meg is jelenik a bevallás kitöltő felülete, amin egyből látható is, hogy nagyon megváltozott. Hiszen tavaly még egy csempés felületen választottuk ki a témaköröket, ami így nézett ki, most pedig már egy folyamatosan jelenlévő baloldali lenyíló listából tudjuk kiválasztani a témaköröket. A bevallás kitöltése során így a témakörlista segítségével bármikor megnyithatjuk a bevallás egy adott szakaszát. Itt az az újdonság, hogy a kedvezmények adózó specifikusan jelennek meg. Nekem a legpraktikusabb a legalsó témakörrel kezdeni, az azonosítási adatokkal. A rendszer sok dologgal előtölti az adatokat, és itt tudjuk ezeket ellenőrizni és kiegészíteni. Például a nemet nem tölti ki előre, ezt nekünk kell beírnunk. Én itt most a férfi lehetőséget választom. A bevallás további részeit mindenkinek a saját esetének megfelelően szükséges kitöltenie. Én most egy alapesetet adok meg, hogy az ellenőrzést meg tudjam nektek mutatni. Megadom az M30-asról az 1-es pontban a munkaviszonyból származó bérjövedelem az érdekképviseleti tagdíj nélkül sorban, a bérjövedelmemet, majd a 65-ös sorban, a kifizetők által levont adóelőleg összege sorban, ennek az értékét szintén az M30-asról. A bevallást a bal alsó sarokban az ellenőrzés gombbal tudjuk ellenőrizni. Nem talált hibát, csupán az 1+1%-os rendelkezésre hívja fel a figyelmet a program. A bevallást, ha később szeretnénk folytatni, akkor a mentés gombbal tudjuk menteni, és ha elkészültünk vele, akkor a tovább a beadáshoz gombbal tudjuk a benyújtást kezdeményezni. Én most nem nyújtom be és nem is mentem, ezért bezárom és mentés nélkül térek vissza a főoldalra. Munkánk végeztével ne felejtsünk el kilépni az éppen használt rendszerekből. Remélem tetszett a mai videó is, hamarosan újra találkozunk, sziasztok!